Sziasztok srácok, ebben a videóban Delta Force-ozni fogok, megpróbálom megszerezni Raptort, és menni minél tovább. Vagy hát nem megpróbálom, hanem már megvan. Azt szereztem meg, még itt összerakok valami kis szettet, addig elmondom, hogy mi hogy lesz. Az fog történni, hogy vegyek először egy Warfare meccset, utána megyek egy Extraction game-et. Érdemes végignézni, mert nagyon jó dolgok lesznek benne, és nagyon sok mókás rész. Jó szórakozást, és remélem nem felejtjetek el feliratkozni, és ha tetszik a videó, lájkoljad. Minél több a like, annál jobban örülök, és még shorts is lesznek, és még több videó, szóval megéri lájkolni, nem? Ugorjunk picit előre a időben, mert nem akarlak titeket untatni, ezért most egy bildelésre átugrunk és go! Come on, time is money.
Pont még felől hallom a lövéseket. Erre fel már a társam van. Úgyhogy inkább a repülőkön nézem. Aha. Ez bajos. Ez nagyon bajos. 20. I'll keep an eye on it. Srácoknak. Nézzük. És az hülye, hogy itt ő. Jó, hát én inkább így elhúzok, nem akarok meghalni. Szerintem most ez lesz, hogy... De futok, bedobok egy EMP gránátot, aztán... Ja. Go here. Aha. Böööö. Bedobom azt. Commencing recon. Oké. Hogy nehéz irányítani ezt a na jó. Befutok én is, és meglátjuk, hogy lesz ott valaki. Nagyon remélem, hogy aha. Amit most végigmondtam. Elmondom, hogy nem akarok játszani. Valaki ketten jött. Attack here! Szerettem volna. Walker. Let's go to comparison. Megállta. Itten lovasra szedtem. Stay alert here. Rakok és kilóttam. Say hello to my little friend. Move there. Miért nem adok? Ilyen. De hülye vagyok. Ó, itt lesz nagyon nagy. Nem normális. Aha, arany. Na, azt hogy fogom átrakni. Nem lehet. Táskás túlsa nem áll. Nem tudom, miért jött be, de valószínűleg azért a ládáért most én kapok meg. Szóval... megfordítom a ládát, és akkor úgy jó lesz. Pak. Megnézem azért, hogy ilyen lootoltam. Mert a srácoknak vezetek meg azért más szára, most játszok először. Azért Raptorral, szóval kicsit béna vagyok vele. Itt, mint hogyha lövéseket hallottam volna. Nem lehet itt sem van. De akkor elviszem az éket, széfeket, aztán jó lesz ez. Nem kéne ilyen hangosan lőnöm, de hát ez most csak így jött ki, nem tudtam hirtelen a fejére célozni. Check that safe. Széfet. Miért ne?
Igazából alig vannak utalményben, én értem bele össze. Nyilván utalási lehetőség. Jó, itt rossz utat volt átfutni, mert hogyha ott a Brax felől jövők, azok oda vannak a konténerek, azok akkor nekem kilógott volna tökéletesen a fejem. Nem tudom, mitől szártam be, bocsi. Ez nem egy ajtó, nem a... De a héz az... Rúszki, hol a szép? És mi? Jé. Jó, azt nem hozzuk el. Ott a szép rossz. Remélem abban valami nagy dobás lesz. Csak valami kis sziklákat kell, nagyon mérges leszek. Na, volt bám. Vóviet nem is láttam még, szerintem soha. Music box, vamos, az GG. Ó, de hülye vagyok. Azt láttam, hogy ott nincs. The hunt is on. Ingredient. Business. Ó, basz. Mit lehet ki? Hülye. És nincs semmi elektromos cuccom. Jó, mondjuk, hogyha lenne is kósó. Tudnám mire használni. Aha, ide is izékkel, kártya kell. Miért? Szerintem voltak még. Ó, de jó. Nem tudom, hogy itt még voltak a széfek tőle. Itt is van még, mi lesz. És akkor ez egy prémium széf. Mi a mondjuk? Kijött ez egy drón, embereket hallok, és megben kell építeni. Miért nem? Igazából nagy minden. Annyira jó az a spindelés. Pali. Ismert a raptor. Ingeket. Itt még lootolhatok. Talán úgy vagyok vele, hogy tűnés innen, mert kezd kicsit lenni a hely. A szragár lootját nem hozom el. Mi jósram mire sajnos. Let's extract here. És nem kiextraktolok. Jaj, megnyitottam értem ezt a tényzeket. Remélem azért ennyire nem lesz ma unalmas. Megfogazzatok meg please a bejövetelért. Aha. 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 Az nagy. 129 cucc. Akkor ez a game lassan ennyi. Találkozunk, remélem tetszett, lájkold és szeretném még több ilyen tartalmat. Köszi!